És akkor kezdjük. Na, várj, akkor dumáljunk valamit. Kezded? Kezdjem? Hát van kezdő dumád? Akkor tudom. kezdem. Jó. Sziasztok! Az előző alkalommal egy Ubisoft játékot mutattunk be. Hát megtartjuk ezt a hagyományunkat, és ismét egy Ubisoft játékot fogunk nektek bemutatni. Ez pedig a Messi kiáltásnak a 4. része. Úgyhogy ismét fikázhatjuk a Ubisoftot. Így van, fogjuk is. Aminek nagyon örülünk. Mert hogy az utóbbi időben elszaladt vele a ló. Hát nem kicsit, a tavalyi év nem sikerült nekik sajnos. Erről van szó, úgyhogy most itt tartunk a játékban. Ez nekem egy kedvenc részem egyébként. Ezt nagyon szerettem, ugyanis ezt többféleképp meg lehet csinálni. Tehát meg lehet ilyen rejtőzködőse, ott fönt el lehet menni a sziklákon akár, és akkor ilyen itt a kötére föl. Akár át lehet szaladni a másik oldalra, úgyhogy nem vesznek észre, és akkor onnan támadsz. Ezt nagyon sokféleképp meg lehet csinálni. Ezt szeretem. Ja igen, és akkor ez mutatja, hogyha a kamerával becélzom, akkor így van, itt van először ez a kamera, így van. És akkor tudjuk, hogy igen, ez marra jó egyébként, ez sokáig nem tudtam, hogy mit lehet vele csinálni, YouTube-on néztem, hogy... Megjavítja az autókat. Hát egyrészt így van, meg lehet vele javítani a kocsit, másrészt meg fel lehet vele gyújtani frankon. Tehát bokrokat, fákat, király. Abszolút, embereket, tehát kipróbáljuk. Abszolút fegyóként lehet használni. Ezt lehet lekéselni itt akár. Kiengedem a bestiát. Így van, az egy jó ötlet. Majd ő intézi. De magától is kijön egyébként, ha ezt leugrasz, lekéseled, akkor az ott kijön valahogy magától, nem tudom. Igen. Aha, ezt is videón láttam. Nem én vagyok magamtól ilyen okos. Úgyhogy... Szuper. Így távolabb tesszük a mikrofont, hogy lehessen valamit, mert így csak fordítozás lesz. Ajaj, viszont jön feléd a móka, így van. Jézusom. Azt hittem beugrasz a ketrecbe, hogy megvéd magad. Helyet cserélünk. Ja. Fölmászok ide, aztán ide már csak nem jön. Így van. Hoppá, utána. Úgyhogy... Ajaj, ez utána jött. Menj már! Amúgy ez egy macska, tehát... Hát lőd lehet, lesz de hús. hogy lövöm. Miért? Lesz hús. Félek. Te félsz, ezért nem lövöd le. Na hát ott már el is ment. Na, meg nincs is elég lőszerem, hogy kinyírjam azt a vadállatot. Mindegy, úgyis már itt másik ezért van mission van. Így van. Igen, ott arra elvileg. Ott van egy láda is a víz alatt elvileg, ha minden igaz. Aha. De be kéne ugrálni. Megyünk. Halacska. Va. Hát igazán a vízivilág ez... Hát ez nem valami. A Némóban szebb volt. Igen. Amúgy. Konkrétan. Nem, ott nem nézed meg a ládát? Vagy haladjunk, igazad van. Hát csak haladjunk szerintem. Jó. Inkább, mert be kéne mutatni valahogy. Gyönyörű szép egyébként, tehát látható, hogy a grafika az a felvétel miatt ugye, mert az lassít sokat a dolgon, ugye a függőleges szinkron van kikapcsolva, és egy-két élsimítás, anti-alias, egy-két él, ami nem kell, és egyébként minden más ultrán van, úgyhogy szép. Jól néz ki. Igen, szavunk nem lehet a látványra, az biztos. Így van. Egy GTX 770-esen fut így, tehát MSI gyárilag húzott OC, de igazából nem egy hatalmas teljesítmény történet, és elfut útrán rajta, tehát azért mondjuk az optimalizásra az Assassin's-szal ellentétben azért itt akkora nagy probléma, igen. Így van, tehát akkora nagy panaszunk nem lehet. Jó, sztoriról mondasz akkor egy pár szót. Mondok, AJ szerepében vagyunk, Kiratban, és az a lényeg, hogy Pagan mint rém uralmát megdöntsük. Igazából az Aranyos Fény nevű ellenállás segítségével. Szóval hamarosan csatlakozunk hozzájuk. Csak ez még ugye a játék eleje, így csak ilyen alapjáraton tájékozottunk erről az egész törekvésről. Még itt hamarosan beállunk, csak kinyírok pár kecskét, hogy legyen bőr. Meg föl is rúgom. Mondok föl, mivel piszész kinelem? Ja, elvel. Itt ilyen a fizika. Olyan gravitáció van, a mérhetetlen gravitáció. Exotikus tájékon vagyunk. Itt tök más minden. Igen. Olyan gravitáció, hogy oda tapasztott a földhöz. Amúgy nagyon szépen meg van csinálva ez a tibeti stílus, vallásjegyek, minden. Nagyon, igen, és nagyon hangulatos, hangulatos. Elképesztő a zene, a hanghatások, zseniális. Igen, meg a templomok, azok nagyon bejöttek. Igen.
Hát nézzétek el, hogy lagzunk, be akartuk áldozni a grafika minősége miatt egy kicsit ezt a kis problémát, vagy ezt a kis gondot lépjétek át. Itt a fán elég nehéz átmenni, mert ha egy picit is mellé lépsz, tehát ha nem pont szépen középen mész át, én azt tapasztaltam, hogy akkor már belesel. Igen, tehát már Tehát itt egy viszonylag egyensúlyozni határozottan, így van. kell. Igen, egyensúlyozni, de határozottan. Úgy van megcsinálva. Ja igen, itt van a hölgyemény. Aha. Majd Ott a kötélhez kell oda menni, és akkor úgy a kötélen kell fölmenni, majd valahol. Aha. Van ott egy kötél. Igen, Már le itt is van. dobta, aha. Igen, ez is jó egyébként, amikor így sziklák között. Igen. Egy kicsit nekem ez fura volt, hogy bal gomb felfelé, jobb gomb lefelé. Aha. Azt hittem, hogy mint a kódba így váltogatni kell, vagy az FPS-eknél. Ez ilyen egyszerű. De Igen, mondjuk igen. nem baj. Honor to meet you, Könnyebb. son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here. Honor on to your me, own. érted? Érted? Sabal is waiting Nagy for harcos you to megérkezett, nagy fehér harcos megérkezett, van. és honor to me. Térdeljél le. Ott a banda jel, hátán, Jajjaj. motoros Jackie. Nem Igen. egész. Menjél tovább, szerintem, vagy nézelődünk, hogy szép. Hát néztem, Ja, a hogy tájat egyébként a- itt meg a szoktuk Himalája. Igen, nagyon szép. Gyönyörű, Nagyon gyönyörű. tényleg. Lőd le a hegyet, érted? Lövöm. Lavina, csináljunk lavinát. Benchod, why would you do that? Adjál töltényt! Csak bedurogott a csaj, hogy mersz lövöldözni. Ja. Miért? Hát miért? Megijedt. Miért te mit mit csinálsz? képzelsz? Ja, nálad miért van fegyver? De mondjuk azért ez jó. Tehát azért ez milyen már, hogy ez így tehát nem az, hogy nem reagál semmit, mint más játékokban. Rám szól, hogy Igen, mit ez lövöldözöl. tökre reagált. Ez de- azért nagyon jó. Igen, de egyébként az idegenek is megfordulnak felét, köszönnek, nem tudom, amikor már így respektálod. Igen, reagálnak rá, hogy ott vagy, az Igen. azért sokat Ez számít. a 3-ban is mondjuk így volt már. Mhm. Hát igen, mondjuk itt majd kellene lőszer, de itt lesz is benn. Aha. Tehát itt majd elvileg, ha minden igaz. Igen, hát ugye vannak ezek a tornyok. Hát Igen. most ez pont haver. Itt lesz egy jó nagy mission, úgyhogy jobb, ha minél már felszerelkezel. Igen, itt jönnek majd a csúnyák. Csúnya dolgok fognak itt történni, rögvest. Szóval minél több tornyot felfedeztek, annál jobban tudtok majd tájékozódni a mappen. Tehát a térkép annál jobban nyílik meg. Aha. Ez is a 3-ból jött egyébként, tehát zseniálisan. Ezt meg kell hagyni, mert nagyon jó feature a Far Cry-nak. Értem. Ja, nem itt kell Hát igen, ezt double jump. említetted, hogy tehát azért a 3-hoz, tehát én is játszottam 3-mal valamennyit, de nem játszottam végig. És nem, engem a 3 szóval nagyon, az nekem nagyon nem jött be, megmondom őszintén. Én itt is dobtam közéjük húst. Aha, Nagyon sokat elintéz a medve. Nagyon sokat lehet vele nyerni. aha. Csak az a baj, hogy a sajátjaimat is elintéztem, mert nem dobtam Igen. elég messze a húst. Igen, mert a medve nem válogat, meg az állatok. Az nem, de viszont tök mindegy, mert itt videó fog következni, amikor gyakorlatilag úgyis mindegy, hogy maradnak embereid vagy nem. I see the enemy! Ja, most jön a lavina, Na, jön a lavinya. visz minden. Ez se válogat, mint a vadállatok. Hát igen. Picit a hangerőn vegyünk már lejjebb, mert nem hallok semmit. Mármint belőle. Szóval a telefon előtt a 3-nál tartottunk közben. Igen, hogy a mondtad ugye, hogy ugye teljesen ugyanaz, mint a 3, csak más környezetben gyakorlatilag. Új skint húztak le, és akkor Igen. kezét csoklom. Hát de azért több, tehát sokkal látványosabb. Hangulatban is azért, Hát hangulatban nem. nem tudom, nekem az Afrika annyira nem jött be. A grafikája se, elnagyolt volt. Én csak rosszakat tudok arról. Nem Nekem tudom. az egy rossz élmény volt, én abba is hagytam. Én meg azt ki 100%-oztam. Igen, azt mondtad, hogy az nekem nagyon bejött. Hát ízléseges pofonok. Igen. Hát itt akkor ugye a prológnak vége is van, úgyhogy el tudjuk kezdeni a viszonylagos szabadságot. Igen, Ugye, innentől tehát kezdve, tehát most már... Ezt is hozta a 3-ból, ezt a szabad mászkálós történetet. Hát mégis ez a Far Cry az elejétől Igen. fogva, tehát igazából az első résztől meg ez megvan. Nagyon sok itt a videó, meg hosszúak a videók, meg elmondhatjuk, összekötő, Igen, átvezető, átvezető. alvideó, fővideó, minden nyavaja van. Igen. Utána videó, Igen. úgyhogy Viszont gyönyörűek. hát az biztos. Here, Mind a karakterek, mind a táj. home of the Golden Path. Ugye beérkezünk a Golden Passhoz, a aranyos Who's fényhez. this? Igazából ez az We're ellenállás. stopping. Központja az HD. Kemény magja, igen. This is Ajay Ghale, Mohan's son.
Let me understand. Darpin's dead? Hm? And you brought me this. I'm Amikor not feliratot involved bekapcsoltuk in volna. whatever this is. I'm just Igaz. looking for Lakshmana. We're in the middle of a fucking war. Hát most már We don't mindegy. have time for tourists. Mindegy, hát fordítsd, és akkor úgy jó lesz. What Yeah, was so I supposed that's to do? Just leave him Figyelj. there? Rögtében, igen. 3-szor kinyírnak, utána még fordítsak. Hát, I'm sorry, brother. lövöldözés közben fordítsd, hogy mit kiabálnak Így felé. van. Megint tettem, hogy már, de most direkt nem reggel, érzed? Sounds like it could be Is a that- temple or shrine. Francba. But if that's the case, it's in the north. The north is enemy territory, and we can't get you De there. majd not hozhatsz yet. kipóval egy kilót. Go and clear your head. Zsákba. Come find me when Most you're is ready. ezek kis hanghatások, nagyon jó. Ahol- Meg hát ugye a zene is egyébként csak most kikapcsoltuk, mert az most itt nekünk nem annyira jó. Majmóca tető. Bizony. Tető majmóca. Banapúr. Igen, itt mutatja, hogy milyen magasan vagyunk. 2146 forint. Az a láb, igazából a A magasság. jegy. A Banapúrba szerintem, nem? Lehet. There is new blood Igen, in the mutatja Golden minden lokációnál, hogy milyen magasságban vagyunk a hegyen. Szerintem az jó ötlet volt, hogy kiírták. Jobban átérezhető, hogy milyen egekbe. Hát azt gondolom, hogy ismertelsző szempontból van neki A nagy jelentősége. cső. Give him some morphine and turn off that fucking igen. radio. Morfiumot neki. És kapcsolt ki a fucking rádiót. Jó. What happened to him? He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough. I told him to climb up the old bell tower. Pipa Take over the fickó nagyon. transmitters. Így van. Hijack the broadcast locally. Hát egy emberéről van szó, persze, hogy tipa. I can do it. Way to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall. Hát igen, mondjuk ez a 3-ban is baj volt, hogy nem nyomhattuk el ezeket. A kis videókat. Mert elég lenne egy logba összegyűjteni a Hát, küldetéseket. Így van, így van, így van. És akkor ott figyelni igazából. Na és akkor most jön a torony, amiről előbb kezdtünk beszélni. Itt ugye van egy kis rész, ahol lehet például lövöldözést gyakorolni itt valahol, nem itt, valahol lejjebb, ahol lehet ott lövöldözni. Minden íjjal, nyíllal, minden nyavajával. Növényeket is fontos egyébként gyűjteni, Igen. mert lehet belőlük injekciót csinálni, meg majd... Amitől a hillfed, nő a hillfed. Így van. Sárkányrepülőzzünk! Megyünk, megyünk! Gyá, ezt még nem láttam, gyá. Várjál csak... Mekkora királyság! Wow. Nem volt annyira jó ötlet a levegőben eldobni a sárkányrepülőt. Várjál. Nem tudom, én azt gondolom, én azt Megnyomtam gondolom. a duplavét véletlenül még egyszer, és akkor szerintem azért dobhatta el ez a VR. Megijedtem, hogy valahol itt a küldetés, és aztán lehet, hogy még nem kellene repülni annyira. Látod? Mert itt mutatja... Ja, mert itt zipline-on kell lemenni. Így van, így van, így van. De nem feltétlenül, akar, nem így megyek van. ezzel. Festőibutat választjuk, így van. De várj, ez messzebbre visz, műszakesebb sokat sétálni. Nem, jó lesz ez, látványos. A fának repülsz neki. Ez bug, nem nyomok semmit, és Nem, neki repülsz a fának. Jobb Ja. festő észre a fának neki repültél, és azért. De szerintem meg akkor miért dobja el? Sétálj odébb vele, vagy itt nem lehet? Nem, mert ez izés. Automata Nem rögtön az indul. spriccelve, aha, nézd csak. Akkor meg zipeljünk. De ez olyan butaság. Nagyon jó Ezzel lenne. akarok menni. Próbáljuk én is. Jó. Próbáljuk ki. Várjál, nyomom azt folyamatosan. Mit? Ahol. De volt valami az elvel tudsz elengedni? Vagy Azzal mi? engedem Volt el. erdélyel. Nem, mert menjünk az aztán. De ez... Ne húzzuk a nézők idegeit. De én ezzel akarok lemenni. Jó, jó lenne, jó lenne. Lehet, hogy direkt nem engedne. Hát most tudom. Húzza Ubisoft. Komolyan mondom. Fuck you, Ubi. Zipe is jó lesz. Ez jó. De úgy nem látványos. Ja, Space. Jó az. De nem. És sárkányrepülőzni akartam. Tök szép. Nem. Tök homályos. Nézd meg. Homályos, mint a szombati emlékek. Na, megyünk. Na. Vad. Jó. Igen, itt nem magyarázza, hogy hogy kell vezetni. Jó. Gyors talpaló jogsi. Gózzunk. Megyünk. Autó. Ja igen, és van egy ilyen Jó, az autó. autodrive, az Erről zseniális. Muszáj beszélni, mert ugye Abszolút. vissza célhoz egyszer, tehát nagyon hasznos, másodszor pedig tudsz mellette lőni.
És az úton marad. Igen. Tehát és mindig az úton marad, nem igen, kell igen. vacakolni vele. Ugye annyi hátránya van, azért azt mondjuk el, hogy nem a cél felé megy feltétlenül. Igen, vagy a hosszabbik úton megy. Tehát így van, Ez a baj. így van, tehát nem feltétlenül arra, merre te szeretnél. Igen. De hát ki lehet kapcsolni arra az időre, amikor elgazás az ész, és akkor utána Persze. bekanyarodsz, és akkor visszakapcsolod. Tehát Igen, viszont most tovább is mentünk vele, úgyhogy ezt láthatjátok is, ezt a hibáját neki. Úgyhogy visszakanyarodunk. igen. Hogy várjál, az fönn van az a hely? Lehet, hogy az fönn van. Nem, még ott tovább kell menni szerintem, így van. De mert Tehát- innen jöttünk. De nem, menjünk még tovább. Jó, De nem erre. erre. Ja, itt van. Aha. Így van, Itt nem így van, kanyarodott így be. van. Na itt tartottam egyébként a játékban, tehát itt lett testet. Ugye sokszor futottunk neki. Itt egy virág van, ezt föl lehet venni, ha leszállsz, mert itt úgyis le kell szállni. Úgy se tudsz squadba, mert nagyon nagy zsákutca lesz. És akkor a növényzetet legyakjuk, igen. Jó, és Relief. akkor itt majd... Itt föl lehet venni majd cuccot, meg itt majd tovább innen majd Igen, izével. igen. Meg itt azt föl kell fedezni, hogy ugye itt mi történt, meg mit tudom én. úgyhogy- Átkutatni a fickót, Aha, és innentől lesz majd klimbigyó, igen, van igen. lehet majd tovább menni. Klimbelgetéssel. Csákánnyal. Jó, oké. Megyünk is vele, tehát ha már Ez van- a kirati pénz, ugye, amit Igen, gyűjtöttünk, meg igen, K igen, igen. jelzi. Jó, és akkor innen lehet most már majd csákány vinni. Nem csákány, ez... Na, az. Az, ami nem jut eszünkbe. Így van. Mindig az. Itt át kell lendülni, ott van Igen, egy oda tetem, kell. és akkor így van. És akkor át kell oda lendülni és elengedni. Jump, vagy valami ilyesmi. Aha. Detach, C-vel el kell Nem, engedni. jumpal inkább. C, És akkor most C. így van. Igen. Ja, jó, hogy egy kicsit megmozgatja az ujjainkat a játék, szóval ez nagyon hasznos benne. Igen. Új funkció. Szerintem. Új. Megint. Jó! Elrontottam! De itt föl lehet mászni Ah. kötélen szerintem. Hát megrepülni lehet. Meg úgyhogy- föl, igen, vissza megint. Jó ez, hogy több módszert enged a küldetés végrehajtására, nem úgy, Hát mint így az AC. van, így van, így van. Tehát nem csőjáték. Közben itt vannak. Ott egy darásfészek van, lőtt szét. Ja, már támadják is a méhek. Így. Csak De téged engem is. is, ja. Úgy válogatnak. Közben hillelni is kell. Be kéne menni. Ha, megyek. Ez az. Ha most mondja el, amit előbb elmondtunk, hogy ugye minél több tornyot fedeztek fel, annál inkább terjed ki a map, tehát a térkép. Felszabadítod a tornyokat. Igen, Szépen igen. felszabadítod. Ez is a 3-ból jött ugye át, ahogy említettük. Már az előbb. Ja, valaki megpróbált, hogy jövök. Fölötted van? Aha, lehet. Valahogy át ügyeskedek. Googolva. Ezt meg szét kell ütni. Vagy rúgni, mindegy. Effektíve. Így. Legyen mindkettő. Föl. Meg kell szenvedni, hogy feljuss a törénybe azért. Nem meg. lehet csak úgy felszabadítani, hogy itt vagyok, és akkor Nem. megjöttem, és most már ez a miénk, és akkor azért... Itt meg ugrani kellett volna. Közben megijedtem. Mitől? Nem tudom. Én nem ugrottam, aztán ez voltam. Jó. Hát, én leiszom magam. Júj! Ez az. Már megyünk is. Közben. Ez a szél, hogy fúj, meg minden ezek a Igen. hanghatások, zseniális. Hihetetlen jó. Tényleg, mint a magasban lennél. Igen, nagyon sokat hozzátesz a látványhoz. Abszolút. Ad egy érzést. Egyébként vicces ötletek születtek a új Far Cry alá. Nem tudom, olvasni, Igen? hogy valaki Dino korábban akar visszamenni. Ugye a új Far Cry arról szóljon. Van így ilyen szavazás. Ha? Dino korában, meg Mad Max stílusban, meg mi volt még? Ja, igen, a vietnámi háborúban. Az mondjuk jó lenne, mert a Far Cry 3-ban össze tudnák kötni. Nagyon. Egyébként a Vietnam ez jó lenne, meg a Dinos is érdekes Dinos lehet. is,
Hát csak ugye dinós, meg emberes, tiszta Jurassic Hát az úgy, Park. hogy, meg igen, meg az így hogy, tehát mi a sztori? Igen. Tehát az egy kicsit érdekes Igen, mondjuk, igen. hogy úgy hihető is lehet, tehát legyen valami értelme. Igen. Azért az úgy nagyon nehéz ügy. Igen, Ha csak nem igen. tényleg egy Jurassic Park jellegű, az meg már akkor necces. Azt már egyszer föltalálták. Igen. Hát az már egy ilyen, hogy kitalálták. Igen. Hát én mondjuk a háború vietnámival kiegyeznék. Aha. Ez nem Mondjuk egy olyan katona hülyeség. bőrébe be. Hát csak az Az a baj, meg abból meg kolom. már annyi van. Igen, Battlefield, Tehát az Vietnám. már tényleg annyi, hogy ez már 60-szor lerágott csont. A... Az a baj ezzel meg. Így. Házkutatás. Egyébként házakba is érdemes bemenni, ha van ideje az embernek. Mert ott is lehet találni finomságokat. Töltényt, meg tárgyakat, amiket el lehet majd adni. Na, most akkor... Aha. Ja, itt vagyunk közben. Meg is érkeztünk. Megérkeztünk. Ez gyors kör volt. Föl se tűnt. Már nem is jelezte először, hogy most akkor ide kellene. Hello? Vind, is that Yeah. you? There's nobody here by that name. Damn it! He's overdue. Who is this? AJ Gale. Yeah, you And go. who is this? Ajay Gale? Most kell... Aha, oda. Ajay. Most már Right, tényleg I kell know who akkor. you are. I'm Gopal, Yeah. the Golden Path. We could use your help. My unit handles supply drops, Yoink. of course, but I'm short-handed Mondod? here. The Royal Yeah. Army is resupplying troops in Átmegyek the area. mindenen. I'm sending you the coordinates for the drop sites now. nem Grab the biztos. packages before the Royal Army can secure them. Gyorsan meggondoltad magad. Utólag belegondolva, tavon nem A biztos. fán csak nem. I'll get your stuff. Ez sem biztos, hogy jó ötlet volt. Várjál, mindjárt autodrive-val kivezetem magam. Aha, én is attól félek. No signal. De egy gonosz. Hú, de gonosz. Mármint nem a Zsolt, hanem az autodrive. De Zsolt is. De a Zsolt is. Így utólag belegondolva. Jaj. Balra van az út. Aha, már fordultam, csak közben a pokor gyorsabb volt, mint én. Bokor gyorsabb volt, mint én. Így van. Ez milyen mondat? Nagyon ott van. Elkapott a pokor. Ugye. Volt Valami mit, nagyon pittyog. Az nem egészséges. nem tudom. Nyilak, az most nem kell. Itt van valahol egy kincs. Ahol, mit föl lehet venni. Pittyog a izé. Ott villog ez a láda. Itt így van. van. Igen, de ez se az volt. Mert itt a szállítmányt kell megkeresni majd. Engedj be! De az még odébb van. Ott nem? Nem, ezen a területen van, mert ez van kijelölve. Ja, jó. Ott Várjál, van, csak ez azaz, az. az Aha. Got the pittyogott. first package. Megvan az első, és akkor 240 méterre lesz a második. Azt írja. Miért nem izével mész, nem? Nem, mert megint elkapok, akkor is megijedek. Meg azt ki kell nyírni? Előtt töltényel! De! Elpocsékolod! Nem igaz! Vagy szerzünk másikat. Ez is igaz. Ez valami nagyon megtámadott. Torkos! Jönnek, kóka! 3 is! Na mindjárt tudok készíteni valami táskát. Egy ilyen bukbegorumbul. Így van. Ez a karak. Karak meghalt. De ők is. Ez is igaz. Lecsaptam. Na tessék, most láttátok, hogy valójában hogy halt meg Karak? Így van. Érted? Tehát a Vukban ott a gyerekeknek a lightos verziót láthattátok, most láthattátok a valóságot. Ez Tehát a így- nem cenzúrázott verzió. ez a nem tudom, így van, tehát ez a Ez valóság. a Kirat A Edition. véres valóság. Királytad is. Far Cry Edition. Így van. Igen, szóval megint a tájat lehet csodálni itt, amíg nem támadnak be minket. A hegyeket. Például Hát igen. Nem tudom, hogy ott fel tudsz menni azzal a vassal, esetleg a izeken. azt akarom majd Hát én nem is. úgy néz ki, mert nem, De olyan, nem. nem olyan éles gombok vannak, úgyhogy Megint jön a körbe kell. Vuk. Valaki Igen, ugat. Igen. Jó, ez viszont kell. Szép sárga. De jó. Megint 3-an. Úgy. Itt van 4. Eléggé kutya hangjuk van. Igen. Mondom, nem soká építkezhetünk. Sőt, már tudunk is, mert ott van a jobb sarokba egy ikon, az mutatja, amikor tudsz barkácsolni. És mit lehet építeni? Hát varni, pontosabban. Táskát, Ja, igen, azt láttam. egészségügyi táskát, fegyvertáskát, ilyesmit. És akkor több cuccot tudsz magaddal vinni. Például, aha. Látod itt a craft.
és akkor itt már pénztárcát el tudod, vagy ebbe ugye, hogy több húst tudjál cipelni. Igen, itt mutatja, hogy mennyi craft van benned. Igen. Mindenképpen. Így. Megcsinálom most az összeset. Ez meg a talent. Ugye ez volt a 3-ba is. Ez a képességeiket erősítheti. Tehetség. Meg a tehetséget. Miben vagy tehetséges? Így van. Ugye ez a elefánt az inkább a túlélő történet, ugye inkább az a lezermester leszel, meg jobban túlélsz, a tigris meg inkább a támadó De taktikát. tudod mi a szép egyébként, hogy én ugye minden nyavaját keresgéltem benne meg ilyenek, úgy játszottam, addig amíg mondtam, hogy ott tartok, Aha. és gyakorlatilag már most körülbelül 10-szer annyit összeszedtél cuccba, úgyhogy te csak így mentél a izén, érted? És mert 10-szer annyit összeszedtél, mint én akkor, amikor kifejezetten gyűjtögető életmódot próbáltam folytatni. Hát igen, ezt akartam mondani én is, Hát hogy igen. én meg így játszok, hogy gyűjtök Tehát ott mindent. például a házban se csináltunk most semmit. Nem. A házban egy csomó, mit tudom, porcánt össze lehet törni, meg ilyenek vannak, és akkor abból is lehet cuccokat szedni. Persze. De mondom, alig tudtam összeszedni így cuccot, tehát ahhoz képest. Nem, hát én ilyen vagyok, én gyűjtögetek. Ezért is szeretem igazából Az a ilyen Far Cry. játékokat, amik igen. Amilyen gyűjtögető. Engem konkrétan idegesít, hogy nem tudok így menni és lőni. Hát, nem Menni, tudom. azt lőni. Tehát én nekem ez valahogy így nem. Nem, hát jó, hát vicceg, nyilván ennek persze. Én Hát meg jó inkább ez. ilyen Élvezhető ez is persze. Persze. Mondjuk életben is, tehát találok egy gyógyújtót a földön, fölveszem. Még ha nem működik, akkor is, otthon megcsinálom. Másnap fölrobbanok. Most mondjuk egy S3-as kijelző az jó lenne. Aha. Hát srácok, PS-ban nem küldtetek. Töcskölni valót sem nagyon a kutyának, Így van. de akkor most egy S3-as kijelző Kijelző. kellene az Istvánnak, csak Bizony. szólok. Tehát, hogyha esetleg Csak valakinek van. Valaki arab ismerős, aki olcsón dolgozik, tudod? Még az jó, igen, jó lenne, aki is cserélnél lehetőleg. Igen, igen. Az lenne a tutkó. Van kézügyességem, de ennyire azért is Így vagyok van. pró. Tehát kell egy kínai ismerős, aki beszerzi, Így van. Meg egy arab, aki olcsón, egy megcsinálja. arab, aki olcsón megcsinálja. Így És van. akkor így teljesen rendben is van. No, itt meg amit éppen kezdtem, hogy ugye az elefánttal Igen, túlélésre megy, és igen. akkor itt ugye, ha erre rámegyünk, akkor kevesebbet sebződünk tűztől és robbanó Nagyon király. szerektől. Úgyhogy erre Szeretjük. érdemes. És ugye több szintű, azt nem mutattam még, több szintű a talent is, tehát itt van 4-5 szint, és minden szinthez más pontszám kell, és minden szint az előzőtől függ. Engem zavar mondjuk, hogy tehát ez nem egyértelműen van megcsinálva. Tehát nem annyira, mint mondjuk egy FPS-ben vagy máshol. Tehát én nem tudom, máshol, bármelyik más játékban én ezt sokkal egyértelmű. Meg az Tehát RPG. én ezt se vágtam le, hogy ez most tök ugyanaz, ilyen mindenféle ikonokkal van megoldva, és ugye ebből nem lehet levágni azt, hogy most tehát, hogy az most azt jelenti, hogy most nekem nem jött le. Tehát Hát nem, igen. nekem nem egyértelmű, úgyhogy engem ez is zavar. Mert ehhez is RPG beállítottság kell inkább, hogy Így van, tényleg tehát a eltaláld. beállítottság, ebben így Igen. van, így van. Meg hogy Tehát tényleg, az én ilyen izé agyamnak, tehát FPS-es agyamnak ez tehát igen. nem vágom. Most posztereket kell majd éppen leszedegetni. Mi, a sziklákról? Nem. Ojoj, ezek itt Nem, a ők mieink. barátok. Jó, az jó fajta. Úgyhogy... Igen, majd a későbbiekben lehet őket is hívni, bandázni. Az tök jó, mikor Valami így... idő viszont elég sűrűn Igen, telik. oda kell érjek addig szerintem. Itt meg volt egy állat. Na mindegy, Ez most nagyon medve hangja van. az Ez mindegy. nagyon medve! Úristen! Nem futva, Meg kell nem. kerülni ezt egyet, nem? Nem. Ja, ott van. Hoppácska, hoppácska. I'm here with your Milyen supplies. eldugott kis Thank hely. you, Ajay. I'll make sure Most these get in hoztam the le a right hands. szállítmányt. Just leave them at the door. I can't come in? We're preparing a top secret operation in here. Sorry, orders are orders. I can't let anyone inside. Van annak előnye, hogyha nem játszok az ember. Így van. Van szabad kér? Nyugodtan tudsz szétkezni. Így. Bocsi, srácok. De ezt most muszáj. Egészségedre. Ó, igen, itt megint összegyűjtöm az egész környezetet. Ja igen, ezek is jók, ezek a kormájmentek, mert ugye minél többet megcsinálsz belőlük, annál inkább fognak tisztelni, és kapsz majd pontokat is érted. Ott vannak a haverok lent, a lilák, és nekik kell segíteni. Bár mondjuk én inkább a zöldeknek segítenék. Lévő, hogy kevésbé vagyok újpesti, és kifogyott először. Ő meg haver. Jajaj, én támadnék Igen. mindenkit, de Vagy két kis között vagy. így.
Ennyi. És akkor ezekért is kapsz pontot, és... Lehet lőszered? Nem veszel fel? Fegyvert? De, meg át is kell kutatni őket igazából, az már csak Igen. az én perverzióm. Ugye, amit találsz náluk, Ezt én is nagyon szoktam, tehát jó dolgok vannak. igen, néha. az az egyik, másik meg valamikor nagyon sokat érnek, amik náluk vannak. Így van. Nagyon jó Most árba is el egy csomó tudod. pénzt összeszedett. Aha, jó árba el tudod őket passzolni. És akkor mehetünk is tovább az alhoz. Milyen menő lenne, innen át tudnád lőni azt a Ja, és akkor innen így... simán, mint Batman. Vagy Hát nem tudom. a kódba ott az elég messziről. Aha. Igen. Ja, ezt le kéne hajtani. Most Sokat már segít. hallani is lehet. Igen. Tudtam, hogy elfelejtem különben, azért nem mertem felhajtani, de mindegy. Autó, GTA-zunk! Ó, nem biztos, hogy haver volt. Na, ez már igen. Pláne elkezdeni. Megy a banda háború. Amúgy itt is megfigyelhető, és ez tetszett is, hogy áthozták ezt is a 3-ból, ezt a banda háborús dolgot. Említettem, hogy hívhatsz haverokat magaddal bandázni, meg nem tudom. Aha. Úgyhogy aztán mehettek a pagán emberei ellen. Tizedelni őket. Úgyhogy Hát itt errefelé nem tudom, nehezebb utat választottam most, szevasztok. Just enjoy the fresh festőibbet air. mindenképp. Így van. Lassan besötétedünk, megint, Hát sajnos. úgyhogy Ez vele jár, megnézzük akkor az éjszakát is. persze. Mindenképp, már akkor azért megérte elkezdeni. Igen, hát ugye ez megfigyelhető a grafikán, hogy Éjszaka azért szépen csúnyább. redukálódik Igen. éjszakára, tehát azért ez nem olyan szép már természetesen, mint hogy a valóságban sem. Hát igen. Viszont az nagyon szépen megvan oldva, hogy megy le a nap, és az árnyékok, hogy megnyúlnak, meg minden, szóval nagyon Igen. valósághű, tényleg nagyon szépen meg van csinálva. Abszolút. Hát itt is ilyen lőgyakorlatszerűt látok. Aha. Sabal says Lőpálya. I shouldn't be doing this. Hát I am itt így teaching van. you to protect Hát Ó, igen, volna. úgyhogy ezt nem úszod meg, mert mondom ott az elején is ott Ah, volt, én ott tourist. csinálgattam én mindenféle Aha. lőfegyverrel, nyílal, I'm meg Amita. ilyenekkel This is lövöldözgetni. Bhadra. Hi. Keep working. Ja nem, úgy látszik, akkor nem lesz Look, jó. I- Hát most még overreacted bemutatkoznak, hogy ők kicsodák. We're at war. We keep losing soldiers, the work keeps piling up. Is there anything I can do? I'm not a soldier, but I want to help. Okay. Sure. Csak forgatja? Aha. There's a farm not far from here. Úgyhogy Her nan runs kényelmesebb it, neki. but she's old and she could use your help with some wild animals. I need you to keep the hides intact, so use this. Bhadra. What are you... Pick it up. Hát igen. És most Mindenre megkapjuk az rácsúsz a nyilat, igen. Very good. Nem szeretem a nyilat ezekben a játékokban, de hát nyilván itt majd kelleni fog egy csomó mindenhez. Meg lesz majd robbanó fej hozzá, meg mindenféle fej. Jó, megérkeztünk, beszéltünk a nénivel. Kicsit körülnézünk, aztán szerintem... Ja igen, most kapjuk meg a feladatot. Hú, nagyon menő. Ja, Taliga. Mondjuk egy világítós nyilvesztő nincs, ami mondjuk egy fényt csinált. Nincs. Még. Szerintem. Még. Csak az alap. Ja igen, most van a farkasos rész. Aha. Ott vannak ilyen farkasbigyók. Igen, és akkor 2 kell. De már egyet valahonnan bugáztam, úgyhogy... De az nem volt jó. Nem akármilyen farkasok ezek, ez valami másféle, azt De hiszem. nézd meg, 1/2. Ja igen? Sima Ja, egyet akkor jó, elfogadok. akkor királyság van. Ez meg disznó. Az messze, ott vannak ahol messze a farkasok. Oda Ott kell lesz a menni. táboruk, és aztán a végén föl kell robbantani. Fészkőket. Vagy hogy A van? farkasfészket! Farkasfészket. Így van. Nagyon nagy királyság. Hát innen el nem lősz odáig ezzel a vacakkal. Biztos. De ne ugrok. Vízó hirtelen felbukkansz és lelövöd. Így van. Ennyi lesz a történet. Ja igen, itt kell, igen, itt kell kirúgni azt a fát, vagy mit felrobbantani, vagy mi, és Aha. akkor beomlik majd a fészekszerűség. Hát ez nagyon jön.
Clean kill. Double Ja. kill. Hát igen, ha A izével véres nyírsz művelet ki. ez. Tessék. Kész is. Királyság van. És akkor most kéne oda sétafikálni, ha hagyja ő is. Aha. Hagyni fogja. És akkor itt ezt beomlasztjuk aztán. Így van. Oh, ez így nem. Meg közben támad hátulról is a Nem baj. másik. Hova? Ajaj. Nem kell kés vagy valami? De Hát már többen vannak. Heal, control, Ja, control, control. Ez mindig valami van. varázs beköti a kezét és Meggyógyul. tök rendben van minden, igen, meggyógyul minden, Franco. Ja. Mert most itt majd össze kell szedni valamit. Nem, tudom. azt a fát ja, vagy van még valami, amit felszedsz? Aha, azt hiszem Molotov koktél vagy mi? Itt ezt a fát kell kiütni majd. Jó. Igen. Csak... Ott, Itt bent van aha, valami ott még van. mi? Aha, fickó meg minden. És azt hiszem ennél lesz a Molotov. Aha. Jó. Nagyon baba. És akkor... Szerintem híle is egyet a biztonságok. Jó. És akkor most lehet majd tüzes nyíllal. Aha. Rossz gomb. Ja, de bent Hát én kell úgy szoktam, lenni. hogy kiézelem és akkor kirohanok. Tehát igazából nem foglalkoztam olyan, de jogos, látványosabb. Nagyon hát így is meghalsz, igen. Tehát Kicsit kijebb kell menni. igen. Én nem is tudom, mondom, hogy úgy csináltam, hogy tudom én, szétcsesztem valami, aztán kirohantam, és hogy valahogy nem tudom, működött a dolog. Túlélted. Nem kicsit távolabbról. Ez tök jó egyébként, hogy többféleképp meg Aha. lehet csinálni ezeket a dolgokat. Nagyon, nagyon királyság. Abszolút. Most megint kinyírni őket. Hát az élet szívást. Nem egyszerű. Hát nem. A farkasok között élheted. Így van. Nyami van. Nyami van. Nyami van. Nyami van. Nézd csak a bácsit. Itt kell ezt a fülét szakkozd ki. Hé! Teljesen meg van szeppelve. Így van. Mintha először lenne ölbe. Na nézd, ott vannak a rokonok. Most öli meg őket a csúnya bácsi. De hogy én... Állj bosszút, állj bosszút. Én életben akarom tartani. Ham. Bekap. Azt ott. Azt a bácsit. Nézd meg, hogy bánik a haverjaiddal. Akkor a családdal. Már nem látja úgyse, úgyhogy... Szörnyű. Igaz, szörnyű bácsi, szörnyű. Gyere! Apám, olyan pisi szagod van, az brutális. Most voltál kín, ugye? Szerintem be is kakész mindjárt. Esküszöm, kaki szaga is van. Ez borzasztó. Ilyenkor menekül. Mindig menekülőre fogja. Fél a magasságba. Igaz? Félsz a magasságba. Félsz, igen. Akkor nem neki való ez a játék. Nem. No. Na, hát akkor srácok, Szerintem ennyit voltunk. Hey. Így. mi az összegzés? Játszanak vele, ne játszanak vele? Simán játszatok vele. Játszatok vele? Persze. Jó az, Jó játszatok vele, ne Valamire foglalkozzatok jó, semmivel. így van. Igaz? It's a good Na, idea. akkor mi pedig búcsúzunk, But you ennyit keep- voltunk Így mára, She has enough sziasztok! of it. Sziasztok. I'm sorry, Tonka, what? Nem kínozzuk tovább, Nem. Olyan, Elég jaj, volt már. várjál. This Be one akart. is about the Jó, a kábelek. Csonika, kábelek. Jó, Csonika. Sziasztok! Az előző alkalommal Ubisoft szoftverét mutattuk. Na, jó, újra. Csörög egy telefon. Csörög egy telefon. Az enyém. Nem a játékban. Ez érthetetlen. Hát sorry, elnézést. Nem.
Igen, menjünk, csináljuk szerintem, és akkor... Mert ahol eljutunk, meg azt lehet rájönni, tehát hogy lehet bevágni, hogy nem lehet bevágni. Farkas Ivanti? Vegye már, nem készül, baszki! Mindegy! Hát azért... Az most mindegy. Rohadt jól el vagyunk, milyen nélkül is, érted? Így van. Na, No. megérkeztünk, besötétedett. Így van, és akkor most beszélni kell vele. Nénivel, Nénivel. Piás nénivel. Sent me Így over. van. She said you might have. Ott a hangfalt nyújj hátra, Jéci. Jó. Menj vissza, tolass vissza. Bár nem tudsz már beszélni vele, mi? Nem. 1-es, 2-es, 1, 2, 1, 3-as, 2. 4-es, De az 5-ös. orrodban van, ezért csak szólok. Ja? Lejjebb kéne... Úgy, Így? úgy. Mert 3-as. bele fogsz fújtatni. Ah, 5. 5. Én nyertem. Ah, Nagyobbat mondtam. Hát bocs, Jaj már! bocs. Közben a játékszabályokat közben változtattam, nem Jó. érdekes. Mindegy. Hello! 100. 1000. Csillió. Nem, egyszer nem tudsz. Nem tudsz olyat egyszerűen mondani. nem. Na, Ctrl 10, F10. Control 10. Jó. Igen, és akkor... Most azt a... Megvan ennek a módja. Ó. 0. Nem, mert még írja biztos. Ja. Nincs, nem volt befrissítve. Buta. Buta kutya. Még mindig írja. Mindig. Tehát ez Mennyiből nem jó. veszünk fel? Nem. Mennyiből veszünk föl? Az egy dolog, de hát ennek nem szabadna így. Hát ez hogy lesz akkor? Hát azért Raid 0 olyan gyors, mint állat, tehát ez nem az sebessége miatt van. És még mindig írja. Hát itt valami nagyon nem oké lesz, mert érted, így nem tudunk nagyot fölvenni. Igen. Hát ha ezt még mindig írja, ja ez akkor még vesz föl, baszki, nem állt le? Na várja, akkor valamit mondani kéne. Ja várja, de az jó volt? A hang jó volt? Azt meg se néztük. A Hallottuk. játék hangja? Hallottuk a játékot is. Igen? Aha. Igen. Meg vagy erről győződve? Meg. Rögzítjük. Jó. Rögzítjük. Oké. Ha nem lesz rajta hang, akkor figyelj, ott van, rögzítettük, hogy te azt mondtad van. Na szóval. Ajjaj. Aha, azért mondom. De megnézzük. Na, nem érdekel, azt mondtad, hogy van. Nézzük meg. Nézzük. Jó, most kinyílnak. Jókor kezdve. Nem baj, Ja, jó. Akkor hagyjálnak. Jó, vége. nincs fagyó. Vége. Szavaztok. Nem baj, halljuk a hangokat, Így. minden. Na, nyírjál már ki. Oda menjünk. Gyertek. Nem bízhat állni, kacsog. Yes! Sikerült meghalnunk! Azért kemény munka volt. De azért. Hát pici lagok vannak. Annyi kell. Machikane. My name is Saban. I'm the Golden Path. Golden Path? We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Dark Ban? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost. Le kell menni egy kicsit. Még egy kicsit kell. Now stay close. Azt el sem tudom nyomni még. Nem baj. Felvétel is meg fogja mondjuk. Igen. Shit, they know we're here. The door! Quickly! Ajay, with these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand? Yeah, I got it. 1, 2, 3! Pont futni kellene. Okay. Here we go. Gyönyörű amúgy ez a rész.
Igen, itt jelenik meg először. És a zene közben kapcsol, ez kész. Hát ez halálos. There's a gun underneath the dashboard. Use it. Hát igen, lagzik. Probably not. Na, hogy érzed? Hát még így is van egy kicsi lag. Na jobbnak tűnik azért, nem? Ah, jó ez. Shoot them. Jó lesz ez. Fucking hell. Watch out. Ez már jó, nem? Nem lagzik. Már így jónak tűnik. Jó lesz ez, vaja. Hát most egy kicsit, de hát na, néha az fog is egyébként. Aha. Ilyen töltéseknél meg ilyenek. Meghaltunk. Élünk. Hát ő nem. Ő nem annyira. Ő nem. Van egy rádiónk. Ennek is összetört a kijelzője. Ismerős. Nem egy S3-os, de De már majdnem. ismerős a helyzet, mi? Így van. The driver's dead. Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now. Head to the tower. Okay. You can do this, Ajay. Ú, de szép még mindig azért. Ja. Főleg a árnyékok, minden. Még itt kell majd vasolni, azt tudom. Igen, lesz majd itt ennek, igen. Elég hamar lehet fegyvert szerezni. Igen, tényleg. Itt jön a kődobálás. Ja. Jó. Ez a másik oldalra basszol, ahol nagy követ, az kész. Hadd keressenek ott. Aha, persze. El is hiszem. Csak beszélni. Ja, Basz, ez ide jön. ez meg fognak találni te. Ez nem annyira jó. Ja, nem biztos, hogy a legjobb megoldást választottam. Hát, haladjál ott tovább, mert Megyek. Még ha nem is tudik annak, megyek. ajaj. És csak egy zászló, nem látom innen. Igen. Nem. Iha. Nem, azt hittem, hogy zászló, és közben csak ott állt. Hát dobj egy követ itt is, az kész, az a fel. Vagy ezt már le tudod gyilkolni. Egyedül van, nem? Igen, de ezt is el kell terelni. Aha. Azt írta. Ajaj, ezt már nem fogod tudni. Úszni kell. Víz alatt. Hát ez nem annyira tökéletes szerintem itt azért, ez a víz alatti móka-bóka. Láttam már szebbet. De nem rossz ez. Nem zavartatom magam, és simán megyek az őrök között. Ja, egyébként igen. Csak mondjuk egy fegyót jó lett volna szerezni, mert majd szerintem eljön itt az ideje. A sztori akarta úgy, hogy Aha. gyilkolják. Ott lesz is valami. Aha, ott majd az nem állat? De, ez egy kis húsi vagy bőr vagy valami. Aha, mindig kell. Keselyvek ott hagyják. Erről van szó. Na jó, mikor kezdjünk beszélni róla? Ja, hát még kicsit vigyem, mi? Semmikor, szerintem. De csak teszteljünk és kész. Ja, jó. Nem is biztos, hogy vette egyébként, Ah. úgyhogy meg kell még nézni.
csendesebben kell, mert szerintem meghallották, hogy futok. Szerintem nem. Szerintem ez csak a normál duma. Ott le. Én itt már letámadtam őket a picsába. Igen? Hát. Felveszed az egyik fegyverét, a másikat lelövöd, azt annyi. Úgyhogy háttal, tehát a másikat, amikor háttal vannak. Már mindegy, meg fogok halni. De hát nem tudok ütni. De miért? Nem tudom. Control, Az a heal. heal. Jézusom. Na jó. Érthetetlen. Az. De mit nem engedett, vagy mit nem tudtál? Semmit. Nem bírtam miért? késelni. Akkor hájdoljunk. Így van. Hát nem bírom elővenni senki és Görgőre. Egyesre sem. Hát de ez jó. F-fel működik. Na, akkor F-fel. Akkor viszont ráugrok. És akkor De itt írja is a weapons. Itt már van weapon menüd. Most írta is. Aha. Ez most már fegyverhasználat abszolút működik. Csak És az akkor föntről, sőt nem is várja, itt már húst is tudsz dobni. Ja. Bizony, itt a húst kell dobni, és akkor megeszi mind a hármat a medve. Te meg lesétálsz. Így is van. Predator írja is, csak nem olvastuk. Meg hogy jó, hogy másodjára játsszuk egyébként, de nem érdekes. És akkor oda a hús közéjük dobod, aztán lerendezi mind a hármat. Tével? Én nem tudom melyikkel. Mert az a kő. Várjál. Nem tével. De itt a feltön is tudni, ott kéne fegyvert. A görgőt próbáld? Nem tudok. Akkor a 1, 2, 3, 4. Az se. Hát pedig már írta is. Hú. Na, oké. Ott van. Ott a húsi. Dobj egyet közéjük, aztán hali. Jó ét. Ez kő volt megint. De miért? Mert nem azzal kell... Várjál? T a kő. Z... Hát arra kettest írja. Ja nem, hogy 2 darab van. Akkor mi a fenével kell? Hát nem fegyvermenü, nem fegyver. Nem kiválasztani sem. Jobb klik. Nem. Görgő. Na, megvan. Görgő? Aha. Gyina medve bácsi. Aztán ad nekik pászkát. Ha mákunk van. Nem lehet kellemes. Jézusom, az észrevett. Nem egyél észre. Hát ez nem lőtte még rá, hál' Istennek. De ez az egyemet te is tudsz végezni, ha úgy alakul, ha elmegy a medve. Hogy lelövi. És akkor lesz még húsi is. Na. Most akkor megvárjuk, hogy elmenjen a medve, bocs. Menjél el. Most. Bocs medve, nem kell, ezt már köszönjük. Így van. Igen, itt vagyunk, tudjuk, szavasz. Le lehet lépni. De még megeszi a húst, érted? Persze. Nagy frász. Biztosra megy. Na, de legalább vidd el helyedre. Hallod? Ennyi. Most lemész? Meg fog Dehogy bántani is. fog. Menjél! Húsár! Jézus! Dereje! Checkpoint! Még közben itt meg óvatosan kellene akciózzak, mert itt meg lesznek. Itt van az, hogy ott a másik oldalon vannak. Igen, ide be tudsz menni a ládához. Ketrecbe. Itt minden van. Aha. Jó. Dobókék. Jó, már most jók vagyunk egyébként. Állítsuk le szerintem.